a paksi származású népdalénekes Juhász Kitti és Morvai Tamás jazzgitáros koncertje nyitotta a Kárpát-medencei testvérvárosok élő online találkozóját. Juhász Kitti gyermekkora óta rajong a citeráért, ahogyan az éneklésért és a közös muzsikálásért is. A két fiatal a Budapesti Zeneakadémia falai között találkozott először. Saját zenei stílusvilágukat jellemzi a magyar népzene, népdalok és a jazz összefonódása. Engemet is kéretelt szegény kondás legény, öröme a nénémnek cifra szabó legény. Ejde nekem síralom szegény kondás legény. Paksváros önkormányzata és a Gastroblues Fesztivál több évtizede ápolja kapcsolatait a határon túl élő magyarokkal. Ha szükség volt, gyűjtést szervezett a megsegítésükre. Paks abban a kivételes helyzetben van, hogy testvérvárosaikból származnak olyan zenekarvezetők és zenekari tagok, akik a legünnepeltebb kárpát-medencei folk, világzenei és nemzeti rock együttesekben játszanak. Ez a Nemzeti Összetartozás éve alkalmából került megrendezésre a Kárpát-medencei Testvérvárosok Zenés Találkozója. Ezt nyilván azért szerveztük a Kárpát-medencében, olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a testvérvárosaimban olyan jeles előadók vannak, akik az egyes testvérvárosaimban születtek. Így például Pál István Szalonna, ugye, aki viski származású, testvérével Pál Eszterrel lépett fel, illetve a felvidéki Galántáról Szarka Tamás érkezett, ugye, aki a Gimes Együttes szólistája volt, ezúttal saját zenekarával érkezett, illetve hát még ki kell emeljem azt is, hogy Kézdi Vásárhelyről is érkezett fellépő, illetve ott született fellépő, hiszen Gáspár Álmos a Kormorán együttes hegedűse onnan származik, illetve hát ezúttal, tehát ezen a napon terveztük azt, hogy a délvidéki Zentával is megköti Paksvárosa a testvérvárosi szerződést. Sajnos ez is majd a koronavírus helyzet után valósul meg, de innen is volt egy fellépő, hiszen a Kormorán énekesnője Fehér Nóra is ebből a városból származik, itt született Zentán, úgyhogy ez egy ilyen, tényleg ilyen összetestvérvárosi találkozó volt, és volt paksi származású fellépő is Juhász Kitti személyében. Gyere Kitte, gyöngyvirág, mert feljött az holdvilág, jaj, majd kinézek ablakon, s az rajvimat gombolom, jaj. Az előadók is megosztották ezt a koncertet, tehát lehetett látni, hogy honnan érkeznek ezek a nézők, azért ugye Viskről, tehát a testvérvárosainkból, Galántáról, Kézdi Vásárhelyről, ezeket nagyon szívesen nézték, és jöttek az úgynevezett kommentek, amikből lehetett látni, hogy ki honnan érkezik, mint felszólaló, úgyhogy ezeket követtük, és itt is a 4000 körül volt a látogatók száma. Mindenki itt él most már Magyarországon, valamennyi tag, tehát nem kellett nagyon az utazással foglalkozni, illetve hát ugye Szlovákiából még engedélyezett a beutazás, tehát ott nem volt komolyabb probléma. Tehát Szarka Tamás be tudott jönni, illetve a zenekarából pár tag, aki ugye onnan származik, de például vendégénekesként Keresztes Ildikó is fellépett a Szarka Tamással, úgyhogy ez is egy érdekes színfoltja volt a koncerteknek, és ugye elmondható, hogy karácsonyi dalok is voltak a programban.